Jó estét kívánunk mindenkinek! Sok szeretettel üdvözlöm Önöket, üdvözöllek benneteket a Világjáró Klub őszi félévének első előadásán. Engem Radics Tamásnak hívnak. Többjükkel már találkoztunk itt a Világjáró előadás sorozat kapcsán. Évről évre sikerül mindig eljönnöm egyszer-kétszer. Nagyon szépen köszönöm az ismételt lehetőséget, és a mai Világjáró alkalommal, így kezdő löketként, hát mi elbúcsúzunk a nyártól lassan a szeptemberrel, viszont egy picit visszautazunk, hogy még a melegebb budapesti, budaörsi napokra emlékeztessem önöket, benneteket, és egy trópusi vidékre fogunk látogatni, egy nagyon egzotikus országba, ráadásul Malajziába, és nem csak, hogy meleggel kell majd ott megküzdenünk, legalábbis így az előadás, vagy hát a virtuális utazás kapcsán, hanem bizony magas páratartalommal is, de emellett, hogyha ezt az ember bevállalja, akkor egyébként egy rendkívül élvezhető, sokszínű, nagyon változatos, mozaikos ország képe fog majd nekünk szépen kirajzolódni itt a szemeink előtt, és hát akkor egy ilyen rövid bemutatkozás után el is kezdenénk vagy el is kezdeném az előadást. Engem Radics Tamásnak hívnak, és korábban Debrecenből érkeztem mindig ide, de december óta Budapesten élek. Magashegyi túrázással foglalkozom, egy utazási irodánál dolgozom, mint túravezető, emellett van egy ismeretterjesztő vonal is, amit próbálok működtetni, ezen belül pedig előadások, könyvírás, cikkek és fotográfia az, amelyen belül próbálok működni, és hát ezen vagy kapcsán találkozunk itt évről évre a Világjáró sorozatban is. És hát helyezzük el először térképen, hogy hova is fogunk ma este utazni. Hát itt van nekünk ez a jó kis földünk, és itt van az Indiai-óceán, a Csendes-óceán, Ausztrália látszódik, India, Kína, és itt ezek az Egyenlítőtől északra egy picivel van kettő ilyen zöld foltunk. És ez a két zöld folt, ez lesz nekünk a Malajziánk. Na most azt lehet látni, hogy ez az ország, ez tulajdonképpen két országrészből fog állni. Van egy nyugati rész, ami a Maláj félszigetennek a csücskén helyezkedik el, úgymond, Thaifölddel és Szingapúrral határos, illetve Indonéziának a szumátrai részével határos részen, ezt Nyugat-Malajziának nevezik, és 650 kilométerre tőle, tehát egy ilyen kis almacsutka hajításra, a dél-kínai tenger túlsó végén pedig Indonéziának a Borneo szigetének az északi része az, amely ide tartozik, a dél-kínai tengeri szigetvilággal hozzákapcsolva persze, illetve a Malakai szoros északi részén lévő szigeteivel, például Langkawival, ami egy ilyen érdekes helyszín. Na most a történelem kapcsán ez a Malaka, ez az, ami talán beragadhatott, hiszen a Malakai szoros, ez egy 800 kilométer hosszú tengerszoros, ahol a világ hajókereskedelmének több mint 50%-a zajlik. Évente ilyen 50 000 tanker hajó az, ami itt a Malakai tengerszoroson keresztül halad, és Afrika, főleg Kelet-Afrika, a Közel-Kelet és India gazdaságát kapcsolja össze a csendes-óceáni szigetek, és ez a kelet-ázsiai résznek a gazdasági világával. Tehát egy nagyon fontos ilyen hajózási pont az, amely így a történelem kapcsán is igen jelentős, nagy jelentőséggel bírt a középkortól kezdve, vagy legalábbis a földrajzi felfedezésektől kezdve, és a mai napig is, hogy Malajzia gazdagságának egy jelentős részét azért ennek a tengerszorosnak, vagy a földrajzi helyzetének köszönheti. És hát mekkora ez az ország? Hát 330 000 négyzetkilométer, tehát Magyarország területénél 3,5-szer nagyobb,
és hát olyan 36-38 millióan lakják. Tehát így arányosan Magyarországhoz képest ez a 3,5-szörös szorzó, az egészen vállalható dolog lesz. Hát természetföldrajzi szempontból azért jelentős különbségek lesznek. Az első fontos dolog az ami ezen a Köppen-féle éghajlati térképen is látható, hogy az Egyenlítő mentén van nekünk 3 ilyen kék színű sávocskánk, ezek éghajlati övek, amiket itt látunk, és azt lehet látni, hogy Malajzia a legsötétebbe, azaz az AF tartományba tartozik, ami azt jelenti, hogy egyenlítői az öv. Az éghajlati övezetesség, tehát a trópusokon belül az éghajlati övhöz kapcsolódik, ami azt jelenti, hogy nincs olyan hónap, hogy ne essen eső, minden hónapban minimum 1400 mm eső leesik, viszont a közepes hőingás az éves szinten olyan 5-6 fok, ami egészen elképesztő. Ez azt jelenti, hogy egész évben olyan 34-37 fok körül van, viszont a páratartalom az olyan 87-92 százalék között változik átlagosan. Persze vannak olyan trópusi részek, ahol ilyen 6000 mm körüli csapadék van, főleg ha a monszun megérkezik a szigeteknek, a Maláj-sziget, félsziget keleti részére, azt nagyon szereti a monszun, úgyhogy ott ezek a részek ott eléggé ázósak tudnak lenni, tehát az esernyő és az esőkabát az azért egy jó társunk ilyen malajziai utazásnál. És hát ezt az éghajlati jövet, az egyenlítő jövet tökéletesen, nagyon szépen lekíséri a trópusi esőerdő növénytársulásnak az öve, ami szintén itt látható ezen a földtérképen. És nézzük meg, ez az éghajlati térkép, meg ez a trópusi esőerdő vezetesség térkép nagyon szépen nagyon szépen leköveti egymást, úgyhogy ez azt jelenti, hogy Malajziának a fő növénytakarója a trópusi esőerdő lesz, ami már egy izgalmas dolog, hiszen ezek a trópusi esőerdők, ezek ugye ilyen 3-5-6 szintes erdőtagolást jelentenek, 60 méter magas dipterakarpuszfákkal, trópusi esőerdő növényzettel, hibiszkusszal, különböző egzotikus növényekkel, például a rafflézia, az nagyon szereti ezt a vidéket, és hát egy hihetetlen biodiverzitással, őshonos fajokkal, például a borneói orángután, az tulajdonképpen az orángután 2 szigeten található a földön, Szumátrán és Borneón, és például az orángután is akkor itt ugye megtalálható, maláj tigris, 3 tigrisfaj létezik a földön, régen 5 volt, most ebből a 3-ból a maláj tigris az egyik, ami például itt még előfordul, de van a borneói nagyorrú majom is, majd egy párról tudok képet mutatni, hát tigrisről nem, ezt előre elmondom, de az nagyon ritka, de azért a többiről fogok tudni saját képet is mutatni. És hát a Nyugat-Malajzia meg a Kelet-Maláj rész az merően különbözik egymástól. A gazdasági életnek a központja, a történelmi és a kulturális szempontból fontosabb területek, azok Nyugat-Malajziához köthetők, és itt Kuala Lumpur, mint a Malajziának a fővárosa, egy nagyon fontos gazdasági, pénzügyi központja ennek az egész vidéknek, tehát ilyen középhatalmi struktúrában, sőt, tulajdonképpen a muszlim országoknak a fő bankja is itt található Kuala Lumpurban. Míg a keleti rész, ez a Borneói szigetnek az északi része, ez szegény, főleg őslakosokat találunk ott, illetve számos nemzeti park található még ezen a területen, és nagyon szép trópusi esőerdőkkel van ellátva, míg mondjuk a nyugati rész, ott az esőerdőt már szépen kiírtják, és olajpálmaligeteket hoznak létre ezeken a területeken. Indonézia és Malajzia 2 pálmaolaj exportőre a virágnak,
exportnak olyan 85%-ot le is fed ez a két ország a pálmaolaj előállításból, és hát olyan 1 hektár pálmaolaj, vagy 1 hektár olajpálma ligetből olyan 60 hektó olajat tudnak előállítani, tehát elég nagy számban, úgyhogy ez egy elég nagy biznisz ennek a két országnak. És hát első körben talán ismerkedjünk meg a fővárossal, Kuala Lumpurral, ami magyarul sárközt jelent. Azért hívják sárköznek, mert 2 folyónak a 2 folyó közötti részen alakult ki, és itt még a kínaiak voltak azok, akik aranyat kerestek, de ónokat találtak, vagy hát óntelepeket találtak, és ennek az ón bányászatnak köszönheti tulajdonképpen, majd a gyarmati időktől kezdve Kuala Lumpur, vagy hát egész Malajzia a gazdagságát. És ez a kis képeslap, amit itt befotóztam, ez Kuala Lumpurnak az úthálózatát mutatja, és a különböző városrészeket különböző színekkel, de a lényeg az rajta van, ezek a vastag vonalak, ezek okos autópályák. Mert hogy Kuala Lumpur egy eszméletlenül modern, a hirtelen, vagy a semmiből rövid időn belül a csúcsra kerülő, hatalmas gazdasággal rendelkező országnak a fővárosa lett. Olyan 150-160 éves mindössze csak a város, és az egyes kerületeket nagy okos autópályák kötik össze. Ezek 5-6 sávos autópályák, amikre gondolni kell, és azért okos pályák, mert rá lehet például csatlakozni a pálya wifi-re mobiltelefonnal, és akkor szépen mutatja a sávokat, hogy melyiket kell követni, mert aki a táblákat követi, az úgy elég nehéz, főleg, hogyha megindul az itt lakó 8 millió fős lakosság, az úgy azért elég nehéz dolog lesz. A központban, tehát a ridegen vett Kuala Lumpur területen 2 millióan élnek, de a közeli agglomerációjával együtt 8 millió fő lakos az, ami itt megmozdul napi szinten, és hát valami ilyesmi képet kell elképzelnünk, hogy hihetetlen mód fejlődő felhőkarcolók, hotelek azok, amelyek kinőnek szinte a semmiből, és közötte pedig ilyen régi, gyarmati időszaki, egyszintes telepek azok, amelyek színesítik ezt az egész képet. Itt is egy ilyen okos autópályának a nyomvonala látható, és ez a sárköz elnevezés, ez azért fontos, mert a monszun néha kitolódik, és akkor szépen elég nagy esőzések tudnak lenni, megnyílnak a felhők, és brutális módon szakad az eső, és ezek a folyók, ezek kiléptek a medrükből, és szépen a városnak a belvárosi részét mindig elmosta a víz. Egészen addig, míg a 90-es években, amikor már látszódott, hogy Kuala Lumpurból egy nagyon komoly város lesz, volt egy magyar mérnök, ez a Klatosa Gusztáv, hogyha jól emlékszem a nevére, akit Metro Guru néven is tudnak, vagy említenek a szakmában. Ő csinálta azt, hogy egy smart alagutat épített ki Kuala Lumpur központjában, vagy az ő tervei alapján készült pontosabban. Ez a smart alagút, mint okos alagút működik, és az a lényege, hogy amikor esőzés van, akkor levezeti a vizet, összegyűjtés levezeti a vizet a belvárosból, és amikor nincs eső, akkor pedig autópályaként üzemel ez a csatorna. Ez egy elég komoly ötlet volt, és bejött nagyon, úgyhogy egy magyar neve ehhez a megoldáshoz, és ahhoz, hogy Kuala Lumpur ilyen nagy tudjon lenni, hozzájárult egy picit, úgyhogy ennek azért örülhetünk. És hát pár képet a belvárosból hadd mutassak meg. Egyébként Malajzia egy multikulturális ország, és ennek az előnyeit lehet élvezni akkor, hogyha ide utazunk, ugyanis kb. Azt lehet mondani, hogy a maláj nép az olyan 54%-kal van jelen ebből a 36 millió fős lakosságból, és aztán olyan 40 körül követik a kínaiak őket. Egy olyan 10% hindu, még aki jelen van, ők
részben indiaiak, részben máshonnan származnak, és aztán a gyarmati időkből itt maradt portugálok, hollandok, angolok, illetve azok még, akik most itt vannak és letelepednek, mert szabad gazdaság van Malajziában, úgyhogy bárki, aki rendelkezik 10 millió forint letéttel egy bankba, egy lakással, van biztosítása, és van fix jövedelme, az tulajdonképpen mehet Malajziába élni, és ott szépen az ő szerencséjét megpróbálhatja. A Maláj Nemzeti Parknak az épülete, ez a nagy torony, és a Petronas toronyból készültek ezek a felvételek, majd mindjárt mesélek róla jobban, de ahogy el kell képzelni ezt a várost, az az, hogy ilyen magas épületek, közötte zöld foltok, és például ez a Kuala Lumpur alatt lévő KLCC Park, ez egy nagyon híres ilyen városi kert, valamilyen spanyol kertmérnök volt, aki készítette ezeket a terveket, és az a lényeg, hogy Malajziának a növénytársulásának a jellegzetes fajai vannak itt ültetve, vagy idehozva, és akkor így vannak megcsinálva, vagy így van felépítve a tér. Például fafolytófüge van ez a Diptera-karpusz, mindenféle trópusi növények, szóval egész sok mindent lehet itt látni. És hát az egyik leghíresebb látnivalója Kuala Lumpurnak az a Petronas tornyok. Biztosan ismeritek, vagy aki látta valamelyik Sean Connery filmbe, meg Catherine Zeta-Jones filmbe van, az, amikor valami képet vagy gyémántot akarnak ellopni, nem tudom mi a film címe, de az lényeg, hogy a Sean Connery itt a 41-42. emeleten itt a hídnál itt függeszkedve mászik. Szóval ez a Petronas olajtársaságnak a székháza, legalábbis az egyik torony, a másik az meg kiadó, és akik befizetik a jó kis pénzt, az itt irodát tudnak nyitni. Na most ami nem látszik, vagy nem tudom, hogy mennyire látszik, az az, hogy ez a ikertorony, ez 452 méter magasságú, van benne 87 emelet, a 86-ig lehet felmenni turistaként, és egy ilyen 4000 autó fél el a mély garázsában a föld alatt, és látogatható, de előre be kell jelentkezni, ki kell fizetni egy olyan 10 000 forint nagyságú összeget, és akkor megmondják azt, hogy melyik fél órába érkezhetsz oda, és amikor odaérkezel, egy csoport feltelik, megjelölnek téged egy ilyen piros vagy zöld ilyen kis matricával, és mint a szalagmunkán, úgy a csoportok ilyen fél óránként mennek, jönnek, és mindened ellenőrizve van, esélyed nincs arra, hogy valahol egy irodába benézhess, vagy így bármit láss, tehát egészen megdöbbentő. És van középen egy híd, ez a 41-42. emeletnél található, és ennek a hídnak nem csak esztétikai szerepe van, hanem igazából a tornyokat össze is tartja, mert hogy azért itt figyelni kellett a földrengésekre, a szélirányokra, az esőre, tehát ilyen króm, acél, meg speciális üvegből készült az egész épület, és az a lényeg, hogy statikailag azért ennek valahogy így működnie kell, és amikor nagy szelek vannak, akkor ezek a tornyok, amik itt vannak, ezek egymástól 6 métert is tudnak távolodni. És ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy amikor felmegyünk a 86. emeletre, és kilépünk a liftből, akkor egy picit ilyen másnapos érzés üti meg az embert, de nem kíván ilyen húsleves gazdagon, vagy valami ilyesmit, csak azt érzi, hogy hoppá, itt egy picit, minthogyha valami nem lenne oké, és amikor nagy szél van, akkor mozog a felső része az épületnek, és ezt lehet érezni. Aki nagyon érzékeny ezekre, azt érzi, úgyhogy amikor mondjuk utasokkal jövök ide, akkor szoktam nekik szólni, hogy hát előfordulhat, hogy ez nem a tegnapi konyaktól van, hanem attól, hogy ez így mozoghat. Azért 6 méter az sok, lássuk be, azt azért az betyáros tud lenni. És hát úgy van felépítve a két torony, hogy a muszlim jelképek is megjelennek rajta. Ezek főleg az élekbe, végződésekben mutatkozik meg. Hogyha keresztmetszetét megnézzük az épületnek, akkor egy 8-ágú csillag motívum rajzolódik ki, amely a maláj muzulmán világban az egyik legnagyobb ilyen maláj jelkép. Szóval
ez a világ legmagasabb ikertornya, de nem a világ legmagasabb tornya, mert a mérnököknél van ilyen játék, hogy melyik magasabb, és hát ugye van ez a Burj Khalifa, az 800 valahány méter magas, tehát majdnem kétszer olyan magas, mint ez a Petronas sikertorony, ami azért, az azért elég durva. Ez is nagyon brutális. Kíváncsi vagyok, hogy az mennyire len ki azon a sivatagos részen, de abban még nem volt szerencsém ellátogatni. Szóval kb. Ilyen a kilátás a 86-ról. Itt még a felső része van az épületnek, és hát így tiszta idő esetén keresztbe lehet látni mindent. Picit ilyen Gotham City-s érzése van az embernek, talán így egy-két torony látván. Egy csodálatos, okos kereszteződés, hát mindenféle színeket használnak. Gyönyörű komplementer színekbe gondolkodnak, ez nagyon jó. Viszont például Európával, vagy mondjuk említsük Svájcot, mint az élenjáró országot, itt a gyalogos az utolsó a hierarchiába. Svájcban ugye az első, itt az utolsó, nem egy gyalogos központú város. Tehát én voltam úgy, hogy sétáltam csoporttal, és olyan utak vannak, hogy be kell menni a föld alá, egyszer csak egy plázába kerül az ember, ott le kell menni 2 szintet, aztán felmenni 3 szintet, és azt hittem, hogy a KLCC térhez érünk, és kiderül, hogy egy kört tettünk. Tehát, hogy annyira esélytelen, és annyira nehéz gyalogosként itt érvényesülni, úgyhogy kell a helyi ismeret mindenféleképpen, viszont biciklivel, rollerrel, magas vasúttal, buszokkal, robogóval, ugye nagyon elterjedt ezen a vidéken, nagyon szépen lehet érvényesülni és eljutni A-ból B-be. Itt vannak ezek a magas vasutak, illetve a magas vasútnyom, gyönyörűen működik, másodpercre pontosan, nagyon olcsó, és hát olyan kocsik vannak, hogy mivel muzulmán országban vagyunk, de Kuala Lumpur egy befogadó ország, tehát mondjuk a mássággal kapcsolatban is nagyon elfogadóak, nem ilyen közel-keleti szigor van, úgyhogy még ezzel kapcsolatosan is elfogadóak, és a legszigorúbb muzulmán tanokkal szemben is próbálnak megfelelni, úgyhogy vannak olyan kocsik például, meg olyan váróterem részek, ahol csak a nők tartózkodhatnak, vagy olyan termek, ahova csak a hölgyek szállhatnak fel, és ha mi oda felszállunk, akkor szólnak, hogy legyünk szívesek egy kocsival arrébb sétálni, mert oda lehet már mindenkinek menni, és akkor szépen átmegyünk. Szóval zseniális ez az egész. Ezt a multikulturalizmust, ami itt van, ezt ők próbálják úgy használni, hogy minden nemzetnek, aki itt él, ugye ez főleg a maláj, kínai és az indiai, nekik a pozitív dolgait összegyűjtik, és azt próbálják meg érvényesíteni, és ez nagyon szigorúan jogban is le van fektetve, az, hogy például felső oktatásban mennyi malájt kell felvenni, mennyi kínait, mennyi indiait, de a politikai életben is megjelenik, ugyanis az országnak a pénzügyi kérdései azok a kínaiakhoz kapcsolódnak. A politikai és a nemzetközi kommunikációban, vagy igen, a globál politikában a malájok szava a döntő, a vallási élet tekintetében pedig a hinduk, tehát az indiaiaknak a hindu valláshoz kapcsolódó csoportja az, ami megjelenik, de egyébként a buddhisták is nagy számban jelen vannak. És néha a városképet megtörik, így az egy-egy ilyen trópusi fának a jelenléte, ami azért így egy picit próbál tompítani ezen a nagyvárosi forgatagon, ami itt van, vagy éppenséggel vannak olyan hotelek, elég nagy irodaházak és hotelek, ahol például vertikális kertet alakítanak ki, és ilyen nagyon nagy, vagy nagyon hosszú indák lógnak le a vertikális kertnek a felső részéből, és picit olyan érzése van akkor az embernek, hogy hát itt van nekik a trópusi esőerdő, de és hogy ezt próbálják valahogy így az emberekhez közelebb hozni, talán például itt lehet látni. Na most ez nagyon vicces, hogy amikor locsolják, akkor azért a járda lent az úszik a vízben. Tehát ott amikor elmegy a biciklis, motoros, gyalogos, ott azért a tervezőnek a rokonai így eszébe szoktak jutni általában.
Erre azért kell figyelni. És hát a KLCC Parkban ez az egyik kedvenc fám, a fügékhez tartozik, tehát egy figusz fajta, és ebből van fafoltófüge, ami azt csinálja, hogy egy ilyen kis élősködő rátelepszik a másik fára, szépen felhasználja a tápanyagait, stb. És aztán, amikor elszáradt a fa, akkor továbbáll. És vannak olyan fügék, amik pedig ilyen arrébb tudnak menni a tartó gyökereiknek a segítségével, úgyhogy itt is az látható, hogy ilyen támasztó gyökereket, vagy tartó gyökereket növesztettek, és így szépen majd így van, előfordulhat az, hogy ezen az ágon, meg ezen az ágon lesz több gyökér, és akkor így a fa így ilyen pár 10 év alatt így arrébb megy. Ez a trópusi vidékeken ez jellemző, úgyhogy a fügék azok elég sokféleik tudnak itt lenni. És hát ez a Kuala Lumpur, ez azért is jó, amellett, hogy ilyen nagyon modern és tényleg intenzív élményeket lehet nagyon rövid idő alatt szerezni, hogy azért a történelmi múlt is megjelenik benne, meg ez a multikulturalizmus is megjelenik, hiszen van indiai, kínai és maláj negyed, ezek elég nagy területek egyébként, és hát a gyarmati időkből megmaradt szultáni palota, amely itt látható, hát akkor az 1800-as évek végén, amikor ez épült, akkor egy nagy épületnek számított, de hát nézzük meg körülötte, hogy mi történt. Egy picit összébb mentek így a gyarmati időkből származó szép kis épületek. Nézzük meg például itt ezt a palotát és a fölé magasodó épületeket. Ugye egész megdöbbentő, és itt van a két folyónak a találkozása, itt pont a palota előtt. És hát a malájok, ez már alapból egy kevert faj, tehát egy ilyen csoportnév igazából, hiszen vannak protomalájok, akik főleg ilyen őslakos jegyeket tartalmaznak, vagy viselnek magukon, és az ő elődeik, azok valószínűleg Indiából, meg ez a melanéz részből kerültek be. Aztán volt a 15. században a melakai mennyegző, ami egy nagyon fontos dátum a maláj történelemben, hiszen ekkor az történt, hogy a kínai császár az Malajziában Melaka városnál kikötött, és a maláj szultán nagyon szívesen fogadta őt, és mivel békésen történt ez a találkozás, ezért a kínai császár, miután visszakerült Kínába, elküldte a lányát a maláj szultánnak a fiának, és 500 udvarhölgyet még küldött vele ajándéknak, és belőlük származik, úgymond, vagy hát innentől származtatják a malájok egy nagyon ilyen nemesi réteget, ami a mai napig is tulajdonképpen megvan, mert ugye a kínaiakra az a jellemző, hogy ők nem szeretnek vegyülni, és a melakai mennyegző kivételével nem is nagyon vegyültek sehol, ezért itt is, például Kuala Lumpurban megvan a kínai negyedrész, ahova majd szépen el fogunk látogatni, de itt előtte egy tipikus maláj hölgy, fiatal hölgy, nagyon szép ruhában, akit szemügyre lehet venni, és a másik véglet, a deszkás, rasztás maláj srácok, ők is jelen vannak természetesen. Az, hogy ki mennyire követi a vallást, azt nagyjából az öltözködésükből az embereknek le lehet vonni, majd fogok ezzel kapcsolatos képeket mutatni, ezek nagyon izgalmasak. De előtte egy fontos dologról kell, hogy beszéljek, méghozzá az, hogy említettem, hogy magas páratartalom van, és hogy azért meleg idő várható, hogyha az ember Malajziába megy. Na, ezzel ellen úgy védekeznek, hogy a légkondit egy olyan jó 16-17 fokra állítják, és ez van a tömegközlekedésen, a repülőtéren, a taxiban, a hotelben, mindenhol, úgyhogy a malájok hosszú nadrágba, kabátba is szoktak járni ebben a melegben, viszont nem szeretik a meleget, és a hideget kedvelik, és ahogy a mellékelt ábra is mutatja, azért légkondival jól el vannak látva. És ez egy elég komoly gond egyébként, mert ha mi szólunk nekik, hogy ne haragudjatok, de egy picit vegyétek le a légkondit, megsértődnek, és 1-2 fokkal feljebb állítják, puffogva, utána az ember nem mer hozzájuk szólni, nehogy gond legyen, de az a lényeg, hogy meg lehet fázni kőkeményen, ebbe a 36-37 fokba, simán, úgy,
hogy a légkondit állítják a helyiek. És hát az van, hogyha a hotelszobába lekapcsoljuk a légkondit, 5 perc múlva eszméletlen meleg van, ilyen nyálkás lesz a testünk a magas páratartalom miatt, és visszakapcsoljuk, és elfogadjuk, hogy oké, győztek, és betakarózunk, de közben megfázunk. Szóval ezekre azért így kell figyelni. Keresztény templom, az egyetlen keresztény templom Kuala Lumpurba, nem tudtam bemenni sajnos, de egyébként jó volt ilyet is látni, és hát a kínai negyed. Ugye a gazdasági életnek a fő része az a kínai kézben, legalábbis a pénzügyek találhatók, úgyhogy itt a magas felhőkarcolók, irodaházak között sétálgatva igazi kis gyöngyszemeket lehet találni, gyönyörű kínai templomokat, kínai temetőket, ahol ők a saját kultúrájukat gyakorolhatják, és hát saját kínai város részük van tulajdonképpen sétáló utcával, piaccal, helyi bankkal, iskolákkal, stb. Úgyhogy itt egy pár ilyen hangulatképet mutatnék a kínai piacról. Ez az egyik kedvencem képem. Itt van egy maláj hölgy, el van fedve a feje, úgyhogy ő a vallást azért valamennyire gyakorolja, és itt van egy macska bent a bőröngyébe, a gurulós bőröngyébe, és egy kínai árus mezitláb, ilyen picit otthoni stílusra véve a figurát, maszkkal védekezve, ugye, ha már mezitláb vagyunk, a maszk azért legyen rajtunk, próbál eladni valamit. Tehát ilyen dolgokat, ilyen maszekságokat azért sűrűn lehet látni. Ez az étkező helységnek a hátsó része, ahol sose szabad benézni. Nekem is szerencsém volt, mert éppen le volt takarítva itt minden, tehát itt a csirkecsontok, meg a belső dolgok, meg minden, azt ide kiszokták szórni, és a végén slaggal leöntik az egészet, de a másik oldalról, ahol kiadják a kajákat, ott nem látszik semmi ebből, úgyhogy én erre voltam kíváncsi, de hát itt is elrejtették, de a kislány az legalább nagyon cuki volt. Szóval kultúrsok miatt mindenképp érdemes ide elmenni, és érdekes ezeket a negyedeket végigjárni, mert lehet, hogy egy-egy utcára van egymástól a kínai és a maláj és az indiai rész, vannak ilyen metszetek a városon belül, de ezek minőségre, választékban és árban is különbözni fognak egymástól. A maláj az nagyon jó, mert mindent tartalmaz. Kezdjük a kínaival. A kínai kaja az olyan, hogy kijön a bácsi, és akkor felírja a kis noteszébe, vagy a kis füzetébe kézzel, hogy mit kértél, kiszámolja, hogy mennyibe fog kerülni, és ezt elmondja, és azt kapod, és azt a pénzt kér, és akkor így jó. Elmész a malájba, ott már picit lazábbak az erkölcsök, ott így kézzel megfogdossák a kaját, nagyon sokfajta kaja van, tehát minden közül lehet választani az ég adta világon, de olcsóbb lesz, mint a kínai minden esetre, és azért lazábban is kezelik ezt az egészet. És hát a legdurvább az indiai, nem tudom, ki az, aki volt már indiai, mondjuk Indiába, vagy így a dél-kelet-ázsiai hindu részeken, hát azért nem a tisztaságról híresek ezek az éttermek, macskák mindenhol előfordulhatnak és bárhonnan jöhetnek. A csirkehúst is szépen kézzel kiveszik a mocskos asztalra, lerakják egy szalvétára, és akkor tessék, elted. A kaja nem rossz, és ez a legolcsóbb. Tehát bár így is azért még magyar pénztárcával is, azért Malajzia egészen vállalható. Tehát a repjegy az, ami sok, és ki kell fizetni, de ott is lehet szerencséje az embernek. Például egyszer mentem Shanghai átszállással, és 200 000 forint volt oda-vissza nagy cuccal, kajákkal a repjegy, ami azért egész jó. Ezzel tudsz szállni ilyen 6-700 körül is, úgyhogy ezt a Shanghai Airlines-t érdemes nézni, csak azt nézzük meg, hogy kell-e vízum, vagy nem Kínába. Ez egy fontos dolog. És hát a képből, vagy a hölgyből talán már kitalálták, hogy hát picit morcos is volt, igen, itt nem tudom, a gyöngyvirágot hámozza, vagy nem tudom, mit csinált, de a hindu részre értünk, vagy az indiai részre. Itt főleg ezek a hindu szertartások, azok, amelyek a templomokban ugye működnek, a viselet is teljesen más ezekben a részeken, viszont ami közös,
az az, hogy ugyanúgy a magas épületek között elrejtve egy-egy ilyen gyönyörű hindu, kis egyszintes hindu templomocska hirdeti azt, hogy itt bizony az indiai negyedben vagyunk, az egykori indiai kereskedőknek a bérházaival, azok szépen így megmaradtak. Úgyhogy igencsak látványos és változatos ez a vidék, és hát a hindukra jellemző az, hogy ők van egy olyan válfaja is ennek a hitnek, hogy nem igazán dolgoznak és kéregetésből élnek. Ők azok, akikről így egy-két képet még megmutatok, és a hinduk segítik őket. Tehát eljönnek, és akkor mindig kapnak kaját, innivalót, pénzt, vagy valami ruhát, ami kell nekik, és így teljesen random módon az utcákon így előfordulnak. Sőt, a legdurvább, amit láttam, az volt, hogy például meztelenül így mászkálnak az utcán, meg ilyesmi. Tehát ez is előfordulhat. Úgyhogy azért izgalmas vidék mindenféleképpen ez az egész. Igen, ez egy ilyen nem annyira szép jelenet volt itt, így a sikátorok között mászkáltam, hogy így lássak valami, vagy megnézzem, hogy mi az, amit még ki lehet hozni ebből a részből, és akkor ezt a képet el tudtam készíteni. Hát itt, nem tudom, valószínűleg lőtte magát a srác, vagy ilyesmi, és aztán utána én már el is mentem, de ez is jelen van, sajnos. Bár igaz, hogy egy rendkívül biztonságos országról és fővárosról van szó, de attól függetlenül azért az éjszakai életben, meg így a sötétebb helyeken ugye mindenhol van, hát itt is lehet találkozni vele. És hát nem tudom, hogy kikóstolt már az életébe duriánt, a királyok gyümölcsének nevezik, trópusi vidékeken szokott megjelenni. Na most ez a durián, ez a világ legbüdösebb gyümölcse. Annyira büdös, hogy nem lehet felvinni tömegközlekedési járművekre, repülőre, hotelbe. Van egy ilyen duriános piktogram, amit kiraknak az ajtóhoz, és át van húzva. Nem vihetsz fel. Nagyon büdös, és nagyon rossz íze van. 2-szer kóstoltam meg. Egyszer azt mondták, hogy biztos rosszat kóstoltam, és azért nem ízlett, úgy vagyok vele, mint a birka pörkölt, mindig azt mondják, hogy ez így, hogy ilyen fagyúsat kóstoltam, de nekem az amúgy se ízlik, és a duriánnal is így voltam, hogy jó, akkor kap még egy esélyt, de ugyanolyan rossz volt, úgyhogy innentől már nem adok több esélyt neki. Óvatosan kóstolják meg, nem tudom elmondani, hogy mihez hasonlít az íze. Állagra olyan, mintha egy kisegérnek a hasát rágnánk. Ízre meg ilyen, hát nagyon szörnyű. És van olyan, hogy duriános chips. És abban a chipsben benne van az a tulajdonság, ami miatt nem szeretik a duriánt, hogy nagyon büdös. És ilyen duriános chipset egyébként itt Pesten a kínai éttermes résznél ott lehet kapni, és ott láttam. Hogyha valaki ezt ki akarja próbálni, vagy akar egy jó kis esti szellőztetést összehozni, akkor nyugodtan próbálja ki ezt a duriános chipset, elég durva. És hát van egy nagyon szép sétáló utca itt, a belvárosi részen, amely nappal tulajdonképpen forgalomra használják, de éjszaka az egész egy nagy kifőzde utcává változik. Ez a Jalan Alor nevezetű helyecske, és az ég adta világon, ez egy maláj rész, mindent is lehet kapni. Tehát még sertéshúst is lehet kapni, sőt ilyen vatya sztéket kóstoltam egyszer, ez a legminőségibb is, az egyik legdrágább sztékhús, ez a vatya szték, és azt is találtam. Emellett ugye itt van ez a jó kis durián, és tengergyümölcsei polip, de olyan polip van, képzeljék el, hogy van polipos palacsinta. És ezt úgy kell elképzelni, hogy a palacsinta tésztában benne vannak a polipnak a csápjai, és az ember, amikor így felemeli a palacsinta tésztát, akkor így benne vannak így a csápok, zseniális. A nutellát nem nagyon ismerik szegények, én a nutellás palacsintát szeretem, és megfogadtam, hogy legközelebb, ha visszamegyek, akkor én nutellás, polipcsápos palacsintát fogok enni, csak hogy mindenkivel jót tegyek, úgyhogy ezt még várom, hogy ez bekövetkezzen. Szóval egészen zseniális, és a mangó. Hát ezek a mangók, amik itt teremnek, ezek nem ilyen öklömnyi méretűek, hanem ilyen csecsemőfej nagyságúak kb. És a világ egyik legjobb dolga, a mamaféle töltött káposzta után, hogy van mangó, és a mangót azt köretnek használják, főételnek használják, rizssel lehet venni,
de ilyen nagyon bátran használják a wasabi mustárral, gyömbérrel, zseniális. És a mango juice-ok, azok is hát nagyon-nagyon jók. Nagyokat nyelek, miközben ezekről itt éppen mesélek. Szóval azért ez egy elég jó vidék, és kajában Malajzia az egyszerűen zseniális, úgyhogy mindenkinek ajánlom. És hát életemben először itt tettem ráját például. Azt is ajánlom kóstolásra, halízű lesz, vagy ilyen tengergyümölcseszerű íze van, nagyon finom, kóstolják meg. Az egyik leghíresebb, vagy leginkább elterjedt trópusi köret, ez a jamgyökér. És egy picit ilyen savanykás krumplihoz emlékeztető íze van, az van itt főve, illetve földi mogyoró frissen. Úgyhogy ezek ilyen szintén finom dolgoskák. És hát a lifehack, azaz a maszekság, azok itt is jelen vannak. Ezek az emberek abból élnek, akik itt vannak, vagy aki itt van, a csuklóján vannak objektívek. Olyan objektív, ami egy csipeszhez van ragasztva, és ezt a mobiltelefonnak a kamerájához ráteszik, így, és ekkor fér bele a Petronas torony például az ő kamerájukba, mert hogy ez a 400 valahány méter, ez akkora, hogy egyszerűen nem fér bele a kamerába, még nagy látószöggel sem, úgyhogy lehet bérelni, azok az emberek ott állnak, és ilyen $8-10 kibérli az ember, lefotózhatja, stb. Még fotóztatják magukat, és ebből élnek. Hát nagyon zseniális ez az egész. És hát a Kuala Lumpurtól, amit még szeretnék mutatni, így a negyedek után, hogy van egy világörökségi helyszíne, ami a Petronas torony után a második leglátogatottabb helyszín, egyébként Kuala Lumpurba. Ez a központtól olyan 20 kilométerre található, a Batu Cave, azaz a Batu barlangok nevezetű hely, ami a hinduk számára egy ilyen szent zarándokhely, de mielőtt elérünk a barlang szájához, nézzük csak meg ezt a csinos maláj hölgyet. Hát tipikus maláj hölgy. A vallásnak valószínűleg egy picit szigorúbb ágát képviseli, hiszen a testéből nem mutat semmit, fejkendőt is viseli, de a színe már rózsaszín, és van egy ilyen Louis Vuitton táskaszerű dolog, és Nike cipő. Zseniális. Nagyon, nagyon csíptem őt, tehát már picit mutatja, hogy úgy azért tud nyugatra úgy kacsint egyet-kettőt, de amúgy tartja. Tehát nagyon jó, és ilyen stílusú embereket nagyon sokat lehet látni Malajziába, és azért ez jó. És hát ez a hindu rész, ez a Batu Cave, ez is egy nagyon látványos hely. Ez egy 47 méter magas szobor, ami itt látható, és az a lényege, hogy az 1900-as, mármint a Batu Cave-nek, a helynek a lényege, hogy az 1900-as évek elején itt járt egy indiai ilyen vándor, szent ember, aki azt mondta, hogy na hát ennek a barlangnak a szája, majd amit itt fogok mutatni, ennek a barlangnak a bejárata, tehát a szája, ez nagyon hasonlít az indiai harc istenének, a Láncsa hegyének az alakjára, tehát erre a Láncsa nyíl vagy hegy alakra, úgyhogy ez biztos, hogy ez egy ilyen szent hely, és onnantól kezdve ennek a hírét vitte, és hindu zarándokhely lett ez a Batu Cave. Egyébként a zarándoklat előtt a kínaiak voltak, akik a barlangba bejártak, és a denevérektől származó foszfort, ami a guanóba volt, tehát a guanót vitték ki a földekre, és próbálták műtrágyaként használni, és a földet egy picit ásványi anyagokkal megpótolni. Innen ismerték a barlangot egyébként. Szóval aztán zarándokhelyé vált a vidék, és kezdetben falépcsőket építettek ki, hogy a barlang száját megközelítsék. Aztán most már ez fel van váltva ilyen beton tégla a fa lépcsőkre, de olyan 270 lépcső az, amit itt végig kell sétálni, ahhoz, hogy be tudjon menni az ember. És akkor, mivel szent hindu helyre megyünk, ezért már a hölgyeknek el kell takarnia magukat, vállak, nyakak, térd alá érő ruházat, fejkendő, de csak itt szépen lazán fel kell venni, és akkor úgy lehet felmenni erre a helyre. És hát itt rengetegen érkeznek, úgyhogy itt mindig nagyon sokan vannak, és belül
A barlangon belül pedig ott található egy templom, illetve élnek is a barlangba, tehát akkor a templom van, hogy egyes részein ott a helyiek ott szépen éldegélnek. A városképe valamelyik lépcsőfokról fotózva, hogyha így visszanézünk, nagyon látványos hely egyébként. Ez pedig már a barlang szája, de így messziről kb. Így néz ki. Tehát ez az a barlang száj, amit úgy gondoltak, hogy az indiai harcisten Lándzsájának a fejére hasonlít. És akkor szépen be lehet menni, itt van bent a templom, és nagyon kedvesek, mert le kell venni a cipőt, és utána étellel kínálnak. Tehát valami trópusi növénynek a levelébe tesznek rizset, meg ilyen mangó szószt, és ott kézzel lehet ezeket enni, és közben le tudunk ide ülni, és ha nyitottak vagyunk, akkor mesélnek a hitükről tulajdonképpen, vagy hogy arról, hogy itt mi történik, valamilyen vallási történetet elmesélnek, nagyon kedvesen. Úgyhogy ez is egy ilyen jó kis része ennek a Kuala Lumpurnak. Egyébként itt a városban el lehet tölteni így, hogy mindent megnézzünk, egy 2 napot biztosan, jó aktívan. És utána már aztán lehet komolyabb helyszínekre menni, de előtte azért nem árt készülnünk, ugye a légkondi az egyik, amire nagyon kell figyelni, a másik azok pedig a jávai makákóknak a jelenléte, akik azt csinálják, hogy felborítják a kukákat, kiveszik a kaját, az ember kezéből kiveszik a telefont, a vizet, a gyümölcsöt, banán, mangó, ezekre egyből repülnek, rámennek a táskára, úgyhogy kell figyelni rájuk tényleg, de egyébként meg hogyha ezekre így felkészülünk egy picit, akkor semmi gond nem lehet. És hát Kuala Lumpur után, ugye megnéztük a Nyugat-Malajziának az artériáját, úgymond, a sokszínű, multikulti nagyvárost. Most azért repüljünk át Kelet-Malajziára, 650 kilométert repülünk, hihetetlenek ezek a belföldi repülések Malajziába, relatíve olcsók, nagyon jó kajákat adnak, és olyan, mintha vonatra szállna az ember itt Budapest, és elmenne Debrecenbe, tehát könnyű az egész, nincs nagy mizéria, ráérünk fél órával az indulás előtt kiérni általában. Szóval jó ez a repülés, és nagyon a világ egyik legbiztonságosabb légitársasága, ez a Malay Air. Mondjuk ennek kellett az is, hogy egyszer történjen egy katasztrófa, amikor 2000-es években eltűnt egy maláj gép valahol az Indiai óceán fölött, amit nem találtak meg azóta se, de onnantól kezdve az egyik legbiztonságosabb légitársaság lett. Na, menjünk át Borneóra, és nézzük meg a természeti szépségeit az országnak. Hát, kontrasztos kép az, amit itt látunk, ugyanis igen, amit elfelejtettem mondani, az az, hogy Kuala Lumpurral egy gond van, ami mérnöki szempontból rossz, az az, hogy már akkora a város, hogy elkezdett süllyedni. És ezt a süllyedést, ezt nem tudják megoldani sehogy, de ellenben ugyanúgy építkeznek még, és ezért kitalálták azt, hogy lehet, hogy átteszik a fővárost Borneóra, és Kuchingot megteszik a fővárosnak, Borneó központja, mármint a Borneói sziget maláj részének a főváros az Kuching, ami valahol itt található, és nem nagyon jellemzők ilyen magas tornyok, meg magas irodaházak, felhőkarcolók, mint ami Kuala Lumpurban, és arról van szó, hogy majd azt megteszik fővárosnak. Remélem, hogy ez nem fog bekövetkezni, mert azért Borneóra inkább ez az a kép, ami jellemző. Tehát itt a magas vasutat, az aszfaltokat, a főváros körüli közlekedésen kívül már felváltja a folyónak a szerepe, ugyanis tehát a Borneói sziget északi részéből, vagy északi részén a folyók lefele, a dél-kínai tenger felé irányába mennek, és ezt használják helyi közlekedésre a borneóiak, a helyi törzsek, meg a malájok, akik itt élnek, és hát azért gazdaságilag is nagy különbség van a két terület között. Általában itt a helyiek azért az erdőből próbálnak meg élni. Tehát még Malajziában a szolgáltatás szektor az olyan 55%-kal vezet, utána van
az ipari rész, a mezőgazdaság az egészen elenyésző, olyan 10%, amit ad, addig Borneón ez nagyon máshogy van. Itt a mezőgazdaság az, amitből ők főleg próbálnak élni, halászatból és a trópusi esőerdőből. És hát itt jó kis példákat lehet látni, például ugye a monszun, hogyha megérkezik, akkor a vízszint szépen eddig fel tud jönni, úgyhogy ilyen emelt épületek vannak, emelt házak, és mindenki hajókkal, csónakokkal közlekedik. Tehát ez az a rész, ami nem a főváros, ez a Kucsing környéke, hanem az itt lévő népességnek a nagy része az így folyók mellett lakik, így ahogy ezeken a képeken lehet például látni. Szóval ez egy nagyon izgalmas vidék, éles kontraszttal a nyugat-maláj területekhez képest, és hát itt fogunk egy-két nemzeti parkot megnézni, és hát itt már sok dologra kell figyelni. Például arra, hogy ez a folyó, ez ugye édes víz, ami a Borneói sziget központjából szépen folyik a dél-kínai tenger irányába. Viszont a tenger az meg sós víz, és a kettőnek a találkozásánál létrejön az úgynevezett brakkvíz, ami azt jelenti, hogy ilyen félsós, félédes víz. Ezt nagyon szeretik az állatok, főleg a bordás krokodil például, meg a mindenféle halak, rákok, ráják, teknősök, stb. És hát a halászat az erre a brakkvíz részre korlátozódik. Úgyhogy itt vannak szépen ezek a bambuszból épült kis háló függesztő részek. Ez így, amikor dagály van, vagy apály, a vízszintváltozáshoz képest szépen kimennek és felszedik a hálókat, és kiszedik a halakat belőle. És itt aztán minden van, és ez kerül a piacra a városba, és ott a helyiek meg az éttermek megveszik. Nagyon jó rákokat lehet enni, rengeteg haluk van, nagyon finom, tehát aki szereti az ilyen tengergyümölcsei dolgot, az itt Borneón nagyon jól el tud lenni, és olcsó. Tehát még magyar pénztárcával is. Oké, most persze nagyon drága minden, most akkor azt mondhatnám, hogy egy picit még olcsóbb, mert kint azért az árak annyira nem szálltak el, legalábbis ezeken a borneói részeken. És ha kiszállunk a vízből, akkor pedig a világ egyik legcsodálatosabb képei tárulnak elénk, gyönyörű homokkősziklák, trópusi esőerdővel vegyülve, gyönyörű tengerszakasz, oké, hogy a krokodilokra kell figyelni, de egyébként csodás vidék, az egész nagyon szép zárt, ez az esőerdő, amit itt lehet látni, és hát tele van élettel minden az ég adta világon, úgyhogy nagyon jó helyeket fogok tudni majd mutatni. Itt a Nemzeti Parknál belépők nem nagyon vannak, viszont le kell jelentkezni, és felírják az ember nevét, meg kell mondani, hogy hol alszik, hova megy, stb. Hogyha valaki eltűnt, akkor nyomon tudják követni. És hát az első nemzeti park, a Bákó Nemzeti Park, amit nézni fogunk. Ez egy olyan nemzeti park, ami úgy van megcsinálva, hogy meg van határozva, hogy mekkora terület van védelem alatt, és ezt főleg az embertől védik egyébként, persze mi mástól védenék, mert hogy a trópusi esőerdőnek az erdeit kivágják, az ugye megy a bútorokhoz, meg minden ezek a jó magas, 60 méteres szál, nagyon egyenes fák, azok ugye nagyon jó anyagot adnak, és a helyére pálmaolajerdőket, vagy olajpálmaerdőket ültetnek, és ezek a nemzeti parkok, ezek védve vannak így az emberi beavatkozástól, és befogadják azokat az állatokat, amelyek kiszorulnak az eredeti életterükről, azért, mert az esőerdőt írtják. Egyébként a borneói esőerdő, trópusi esőerdő a második legnagyobb összefüggő esőerdő a világon, az Amazonas medence után. Tehát fontos lenne, hogy ezt mondjuk így védelem alatt tartsák a malájok és az indonézek. Egyelőre nem sok sikerrel történik meg ez a dolog. Na nézzük körül itt a Bakóba.
Remekül kiépített nemzeti park, tehát ez a kis padlósor, ami itt van, ez nem azért van, mert hogy emberi beavatkozás, és akkor ez milyen, hanem az a lényege, hogyha sok ember egy területen megy, és akkor kitapos egy ösvényt, akkor a nagy esőzések, amik itt vannak, ott a vizet szépen össze fogja gyűjteni, és az erózióval ki fog mélyülni, és egy nagy völgy képződik. Úgyhogy ezt úgy óvják meg, hogy ilyen pallósorokat építenek ki a sűrű esőerdőben, és ezeket lehet követni, és itt sétálni. Persze vannak olyan részek, ahol nem lehet megoldani, ott nagy, szép gyökereken felkapkodva, egy-egy extrémebb részen már ilyen létra, pallósorok, létrán, vagy kötél segítségével kell tovább haradni, de egyébként zseniális az esőerdőbe menni. És hát milyen érzés itt? Hát 34 fok, 92% páratartalom, és folyamatos zaj. Tehát az esőerdő nem egy halk közeg. Van egy ilyen kis kabócaszerű élőlény, ami úgy próbálja a nősténynek az érdeklődését felhívni, hogy olyan hangot hallat, mint hogyha üveget fúrnának, és ez az emberi fülnek nem a kellemes hangok közé tartozó része, tehát még a nők is sem mondják azt, hogy hú, de jó lenne, mert hogy ez szörnyű, és ez egész este is megy, tehát ez 0-24-ben folyamatosan megy ez a kis üvegfúrós hangocska, és hát nyilván ebből van több ezer, úgyhogy el lehet képzelni, hogy milyen hangot adnak, de egyébként akkor is magával ragadó, és jól érzi magát itt az ember. És hát azért figyelni kell, hogy hova lépünk, mit látunk. Hát a magyar szem az nincsen kiélezve az apróságokra, de ha egy vezetőt fogunk, akkor ő mindig fog mutatni minden egyes négyzetméteren valamit, amit mi észre sem veszünk. Úgyhogy nagy szerencsém volt, hogy ezt a zöld viperát, ezt sikerült kiszúrni. Ez egyébként valamilyen homoki vipera faj, vagy láncsa vipera fajhoz tartozik. 2 faj van, ami teljesen zöld, és van, aminek piros a farka. És ennek piros a farka, hogyha megnézzük, picit közelebbről. Gyönyörű az állat, viszont nem nagy. Tehát, hogy itt van a levél, lehet látni, hogy azért nehéz kiszúrni, és nem nagyon mozog, úgyhogy nem az van, hogy így lengeti az ágat, és akkor az ember megnézi, hogy hú, az mi lehet ott. Úgyhogy szerencsénk volt, hogy egy ilyet láttunk, és hát mindenféle nagyobb hüllővel, kétéltűvel lehet itt aztán találkozni, valamilyen tüdősgyík, aztán varánusz, kéknyelvű varánusz lehet látni, van ez az ezüsthátú, vagy ezüstös langúr nevezetű majom, ami nagyon kiskedves, ők jó arcok, tehát nem olyanok, mint a jávai makákok, amik így mennek a csomagra, meg stb. És hát az a jó az ezüstös langúrba, hogy egy olyan 20 darabot mindig látni belőle, abból egy hím van, és 19 nőstény. És tehát olyan nincs, hogy egy langúrt lát az ember, mindig csapatostul fogja látni őket. Még a jávai makákoknál előfordul, hogy egy van, de az egy is rossz, hogyha a táskára rámegy. De hát a legnagyobb szenzáció az mindenféleképpen az egész világon csak itt előforduló borneói nagy orrú majom, vagy proboscis majom, amit 2 alkalommal voltam itt Borneón, és első alkalommal nem tudtam fotózni, úgyhogy ezek idei képek lesznek, amiket itt tudok mutatni, és egy hím az, ami itt a fa tetején szépen üldögél. Lehet látni, hogy mekkora orra van, szép hosszú farka lóg le, és hát az egész ijesztő tud lenni, hogy az ember megy így a nagyon magas fák között, és egyszer csak oldalra néz, és ott van egy ilyen nagy állat, ami tök csendben így alszik, vagy éppen néz téged most. Azért ez egy ilyen, hát jó magas. Tehát, hogyha fel tud állni, akkor a hímek legalábbis ilyen magasak is tudnak lenni. A nőstények nagyon ennek a fele, kb. A magasságos, egy nagyon helyes kis pisze, hegyes végű pisze orrocskával rendelkeznek. Hát itt már azért kinyitotta a szemét, felébredt, és lehet látni az ujjai. Tehát azért jó kis gitáros ujjai vannak, úgyhogy elég nagy a srác. Örültem, hogy volt lehetőségem ilyen nagyorú majmokat
majmokat fotózni. Hát ez egy példány volt, és ez volt. Egyébként nagyon érzékenyek a zajra, úgyhogy az élés szempontjából ők azt szeretik, amikor a tengerhez közel, de az esőerdőnek abban a részében élnek még, ahol vannak gyümölcsök. Viszont hogyha akár egy halász elmegy a motorcsónakjával a part mentén, akkor ők már beljebb húzódnak az erdőbe, mert nem szeretik a hangokat. Úgyhogy azért kell szerencse, hogy az ember lásson ilyen majmokat, de azért általában úgy tudom, hogy össze szokott jönni, hogyha van egy-két napunk, akkor a kettőből biztos, hogy egybe ezeken a részeken, ha csendben mozogunk az erdőbe, akkor fogunk találkozni velük. És hát egy érdekes, a trópusi esőerdő meg a tenger között van a mangrove erdőszint. Ami azért fontos, mert itt a mangrove körül itt vannak a krokodilok, elég sok tábla fel is hívja a figyelmet, hogy itt azért figyelni kell. Ugye ez a mangrove, ez az, hogy amikor tehát a dagály és az apály közötti vízmozgásnak a sávjában helyezkedik el ez a növénytársulás, és Magyarországon például a barna kőszén telepeink, azok a geológiai vagy földtörténeti múltban ilyen mangrove erdők voltak, úgyhogy kb. Aki szénnel fűt, és mondjuk Visontán vagy Bükkábrányból vette, azok ilyen megkövült, ilyen erdő, mangrove erdőnek a faanyagával tüzel például. Hát itt ilyen kis nyomok vannak, ezek ilyen vadváltó-szerű dolgok, tehát mondjuk a krokodil szépen szeret elmenni. Sajnos nem tudtam fotózni krokit egyik alkalommal se, de nem adom fel, majd még biztos, hogy össze fog valamikor jönni. Törfarkurák, ez egy élő kövület, ami szintén még itt előfordul, tehát ez ilyen 200 millió évvel ezelőtt is létezett, és hasonlóan nézett ki, mint ma. Ezeket hívják élő kövületeknek, és a törfarkurák ennek egy nagyon szép példája. Itt a páncélja látható, itt már elpusztult, de itt viszont tudtunk fogni ilyen igazi élő példányt is belőle például. Egy-két ilyen magányos mangrove kép, hát a Csontvárinak ő nem jutott el ide, mangrovét nem tudott, ezért maradt a cédrusnál. De azért nagyon jellegzetes ez a sáv, ami itt az esőerdő és a tenger között van, ez a mangrove rész. És hát a legnagyobb szenzáció a nagyorrú majmok mellett az mindenféleképpen az erdei embernek a jelenléte, amit mi úgy ismerünk, hogy oráng után, viszont a helyiek, ők az oráng az az embert jelent, az után az pedig erdőt jelent, és innen van az elnevezés. Szóval ennél a nemzeti park résznél az történik, hogy vannak azok a területek, amelyek ugye az olajpálmák, vagy annak a ültetése miatt eltűnnek, és az onnan kiszoruló majmok, például az orángutánok, azok a nemzeti parkok területén védve vannak. És akkor egy ilyen rezervátumként működnek, ami azt jelenti, hogy ezek óriási esőerdő területek, nincsenek kerítéssel lehatárolva, nem is lehetne, hiszen ilyen 50-70 méter magas fák vannak, viszont vannak olyan részek, ahol megtalálták a biztonságukat az orángutánok, főleg azért, mert a nemzeti park őreitől biztonságot kapnak, és kapnak kaját is. Ugyanis azt csinálják ezek az orángutánok, hogy amikor még nem jön fel nagyon a nap, és nincs nagyon meleg, akkor a külső részek, a perifériás erdő részekből elindulnak befele azokra a részekre, ahol gyümölcsöt tudnak találni, és ez a vándorlás iránya, ez általában azonos, és az idő is azonos. Tehát reggel 8 és 9 között szoktak megindulni a perifériás részekről a belső részekbe, kb. Ugyanabban a nagy sávban, és a Nemzeti Parknak a bizonyos részein, ahol ezek a sávok vannak, ott kiépítenek ilyen kis platform részeket, vagy etető részeket, és ilyen
köteleket is kihúznak a fák között, mert amikor megkezdődik az orángutánoknak a vándorlása, és ha ott kajával várja a Nemzeti Park őr, akkor megállnak, és akkor lehet őket fotózni. És egy olyan 40-50 percet tartózkodhat a csoport, meg van határozva, hogy hány fő lehet, és naponta maximum 2 csoport mehet a reggeli vándorlás, meg az esti vándorláshoz, és akkor lehet elkapni ezeket az orángutánokat. És nyilván ez pénzbe kerül, tehát a Nemzeti Park belépőt ki kell fizetni, de cserébe az élethelyük, az életterük növekszik, és tudnak vigyázni az orángutánokra. És hát nagyon érdekes, mert először az történik, hogy bemegyünk erre a sávra, és csendben várunk. Várunk 10 percet, 20 percet, fél órát, és egyszer csak azt lehet látni, hogy az esőerdőnek a legfelső szintjén ott a lombkoron az így elkezd így mozogni. És akkor jönnek az orángutánok, és így, ahogy a kép is mutatja, így a kezükkel szépen, nagyon ügyesen, eszméletlen nagy erőt kifejtve egyébként tudnak menni előre, és akkor észreveszik, hogy itt emberek vannak, hogy ott van kaja, akkor picit bizalmatlanok lesznek, de aztán pedig már lejönnek, és egész közel lehet őket fotózni. Ezek ilyen teleobjektívvel készült fotók, tehát nem ilyen közel van, csak egy 200-as objektívvel van fotózva, de akkor mindenki felfele néz, és nézi ezeket a csodás állatokat. Általában nőstényeket lehet látni, mert a hím, ha egy hím is megjelenik, a nőstények elrohannak, mert a hímek mindig csak azt akarják, és a nőstények nem mindig befogadóak erre a dologra, és ezért el szoktak menekülni, úgyhogy az a ritka, hogyha a hímet fotóznak, az meg általában egy hímet, tehát egy orángutánt lehet akkor látni, viszont a nőstényeknél van sok. Itt is van egy kicsi kis, nagyon nagy kópé gyerekecske, nagyon kedves volt. És így akkor szépen egyre jöttek többen. Vannak olyanok, akik bizalmatlanok maradtak, és inkább a távolból néztek minket. Tulajdonképpen a természetes élő közegéből láthatjuk őket így. Nagyon, nagyon meghatározó dolog látni őket egyébként, és hát így nem tudom, örül az ember, meg így nagyon boldog tud lenni, amikor ilyenek vannak. És amikor már biztonságban érezte magát, például ez a nőstény, akkor így bohockodott nekünk. És így mutatta, hogy ő mire képes, és mindig olyan arcot vágott, mint hogyha minket bolondnak nézne. És így, tehát nem tudom, szóval azért jó volt mindenféleképpen. Kancsóka, természetes élőhelyén, azért ezek ilyen öklömnyi méretűek, de sokkal nagyobb kancsókák is tudnak lenni. Olyan is, ami állítólag a patkányokat képes elpusztítani. Az azért elég nagy kancsókának kell lennie, ugye? Itt az történik, hogy belül vagy ilyen mérges enzimek, vagy ragadós enzimszerű folyadék van, amiben, hogyha belemegy a szúnyog, vagy valamilyen bogár, már nem tud kijönni, vagy a kis fedelét becsukja a növény, is akkor szépen felemészti, ami belekerül. A patkány esetében nem tudom, hogy ott mi történik, biztos, hogy rá is csukja. Hibiszkusz, de egyébként rengeteg orchideafaj, tehát hogyha az ember jó időben megy, akkor ugye ott a kéznyújtásnál ott vannak az egzotikus virágok, itt meg azért jó kis árat kell fizetni annak, aki ilyen növényeket szeretne venni. És hát még szeretném megmutatni a Mulu Nemzeti Parkot, ami a világ egyik, hát nem tudom, így közel van a legeldugottabb helyekhez a Földön. Ilyen kis repülővel lehet berepülni, egy főút van, ami nem tudom, 300 méter körülbelül, és aztán trópusi esőerdő következik, és hogy tulajdonképpen már a reptérre, onnantól kezdve, hogy leszáll a repülő, már a Nemzeti Park területén vagyunk. Egy jelképes csomagátvétel van, és útlevél ellenőrzés, és ezt követően már ilyen platós kocsikra rakják fel az embereket, és megyünk a Nemzeti Park belső részébe, ahol az esőerdőben vannak kialakítva ilyen gyönyörű longhouse szállások. És itt valahogy ilyen nagyon nyugalom leszúr rá az emberen. Tehát itt mindig azt éreztem, hogy ez például egy hajnali kép, és esik az eső. És az esőnek ez a friss illata, egyébként ez a magas páratartalom, a trópusi esőerdőnek ez a folyton
üvegfúros kabócája, a mindenféle hangok, ezek ilyen nagyon meghatározóak egyébként, és jó itt lenni, úgyhogy remélem, hogy majd önök is el tudnak jutni ilyen helyekre, és meg átélni ezeket a dolgokat, amiket itt megér az ember, valahogy így a természethez nagyon-nagyon közel kerül. És hát ugye ezek az esőerdők, ezek több szintes esőerdők, ilyen 5-7 szintje is van, és a különböző szintek között az átjárhatóságot tulajdonképpen a liánok és az indák azok, amelyek segítik, vagy hát képezik, úgyhogy ezek ilyen nagyon magasra növő indák, liánok, és hát amit itt látunk, ezt meg kell szorozni 2-vel, mert hogy ez úgy nő ki, hogy a földből elkezd nőni, felmegy szépen a fának a törzsén, eléri a lombkorona valahányas szintjét, és onnan elkezd lefele függni. Tehát amit itt látunk, ez már a lefele függő része. Úgyhogy ezek azért elég nagyok. Ez az alsó szintje az erdőknek, azért elég sűrű, ahogy látjuk. És ahhoz, hogy ilyen magas fák meg tudjanak állni, ahhoz azért speciális gyökérzet kell nekik. Ezek ugye a tartó gyökerek, például a palánk gyökér, az egy ilyen jellegzetes gyökérfajta. Egy keskeny gyökérről van szó, de elég magasra meg tud nőni. Itt van például ez a 60 méteres Diptera carpusfa, epifitákkal, liánokkal, hát ilyen palánkgyökér védi itt az ember méretaránynak hozzá, és ez olyan, hogyha ide belépünk, akkor ezt a vékony gyökérrészt, hogyha egy megütögetjük, akkor kong. És a helyi őslakosok a trópusi vidékeken így tudtak kommunikálni egymásnak. És a világ legnagyobb barlang termei azok, amelyek itt a Mulu Nemzeti Park környékén találhatóak. Úgyhogy itt, ami nagy látványosság, az az úgynevezett Exodus, ami azt jelenti, hogy a denevéreknek a kirajzása, amit itt lehet látni. Itt pedig az UNESCO világörökséghez, vagy UNESCO világörökségben található ilyen postaláda, vagy képeslapot ide szépen fel lehet tenni, és akkor kiküldik. Menjünk be egy ilyen barlangba. Itt lehet látni ezeket a zöldes színeket, ezek mind guánók, amik itt vannak, és hát itt egy 3-4 millió denevér él ebben a barlangba. Hát a méretarányt azt sajnos nem lehet visszaadni, itt ezek a nagy vízesések, ezek így talán valamennyire látszódnak. Itt egy folyó van belül, itt egy emberi arcforma, ami bizonyos szögből a Lincolnnak az arcát mutatná, az, ami látszik. És olyan 6 és 7 óra között váratlanul egyszer csak ezek a denevérek úgy gondolják, hogy kirajzanak, és elindulnak ki a világba. És olyan 2,5 vagy 2,5-3 millió denevér az, ami kimegy, és ilyen kolóniákba rendeződve repülnek ki. És az ember akkor szépen fél óráig, 40 percig így felfelé néz, próbálja csukott szájjal tenni, és végignézi ezeket a kirajzásokat. Ezek gyümölcsevő és ilyen kis rovarevő denevérek, úgyhogy nem mennek oda az emberhez, nem szívják ki a vérét, meg semmi ilyesmi nem történik. Hihetetlen látvány és nagyon nagy élmény. És itt a Nemzeti Park területén emellett még számos jó dolog van. Itt el lehet tölteni egy 3-4 napot teljesen aktívan, ilyen 5-6 napot teljesen aktívan. Van egy túraútvonal, ami arról híres, hogy ez egy ilyen 400 méter hosszú útvonal, és a trópusi esőerdőnek a 3. és az 5. szintje között vezet. Ilyen kifüggesztett függőhidakon keresztül lehet megnézni, hogy milyenek a felső szintek. És nincsen vas felhasználva ezeken a részeken, hanem kötéltechnikával és pallókkal van megoldva az egész kifüggesztése ezeknek a függő hidaknak, és közben pedig ilyen mindenféle információs táblák vannak kihelyezve angol nyelven, hogy most éppen mit látsz. És epifitákat lehet látni, orrszarvú madarat lehet látni például, annak a száncsapása is nagyon jellegzetes, úgyhogy hallani is lehet őket szép számmal.
És ez egész különleges tényleg itt ezen a részen. És hogyha el akarunk jutni A-ból B-be, akkor ugye a folyón való közlekedés az, amit igénybe lehet venni, és itt foglalkoztatja a Nemzeti Park a helyi őslakosokat. Na most ezek az őslakosok, ezek hogyha nagyon megszorulnak, akkor még a köpőcsövezés kultúrája, és ehhez kapcsolódó méregkeverés, ezek még jelen vannak, és mesélte nekem az egyik srác, akit túravezető, neki nagyon jó sztoria van, Junglingnak hívják a srácot, és az a lényeg, hogy egyszer Angliából, még mielőtt UNESCO világörökség lett a Mulu Nemzeti Park, kijöttek angol kutatók, hogy felmérjék a növényzetet, meg a mindenféle ilyen természeti értékeket itt a Mulu Nemzeti Parkban, meg a barlangokat, meg stb. És volt egy biológus hölgy, aki szerelmes lett egy helyi őslakos férfiba, és az ő szerelmüknek a gyümölcse lett 3 gyerkőc, és az egyik ez a Jangling lett, aki itt a vezető, nem mondja meg az ember, hogy őslakos, inkább egy nagyon jóképű brit srácnak tűnik, de azért a helyi nyelvek közül van 40-valahány ilyen törzs, aki Borneón él, a nyelvek közül azért, amikor elkezdi beszélni ezeket, ott azért lejön, hogy ő nem európai srác, és ő is tud köpőcsövezni, és ő mesélt nekem a méregkeverésről, hogy mennyire fontos, hogy milyen mérget raknak a köpőcső Nyíl hegyére, hogy mert az a lényege, hogy jól meg kell tudni fújni a csövet, hogy egyből eltalálja az állatot. Nem szabad, hogy az állat el tudjon menekülni, mert akkor a méreg a véráramba bekerül, és nem lehet megenni, úgyhogy rövid időn belül kell megtalálni az állatot, kiszedni a nyilat, stb. A bonyolult sztori, és hihetetlen, hogy ilyen van a mai napig, de van. Úgyhogy itt a Nemzeti Parkban a helyi törzseket, akik egyébként nyugati ruhákat viselnek, csak ilyen bambusz épületekben, longhouse-okban, meg mindenféle segélyekből épült épületekben élnek, de egyébként ugyanolyan ruházatot viselnek, mint mi, de hát kell csónakozni egy picit, hogy egy ilyen telepre, 1-2 telepre odaérjünk, és akkor ők szépen jönnek és segítenek nekünk. Itt a Csangin látható hátul, de majd mutatok jobb képet is, hogyha nincs esős évszak, akkor ezek a folyók azért tudnak apadni, és akkor nem lehet használni őket, és akkor ki kell szállni, meg kell tolni. Persze körül kell nézni, hogy most akkor van kroki, nincs kroki. Ha nincs, akkor szépen lehet. És ők ezt a keskeny, hosszú csónakot használják, tehát nem a széleset, és gyönyörűen be tudják navigálni a sziklák között ezeket a hosszú hajókat. Hát itt egy-két ilyen őslakosi jegy már azért lehet látni, az ő arcán még inkább, de majd a következő képeken jobban ki fog jönni, és hát a macsete, ami ugye nem hiányozhat az ilyen sűrű erdős vidékekből, mindenkinek van, minden helyinek saját maga által készített macsetéje, és itt éppen az ő szép faragványos macsetétét a tartóval együtt mutatja nekünk. Itt is számos barlang van, amiket meg lehet nézni. És van egy nagyon jó túra ezen a vidéken. Ezt úgy hívják, hogy Camp 5. Ugyanis az történt, hogy amikor itt voltak az angolok és felmérték a természeti értékeket, akkor mindenféle állótáborokat hoztak létre, ahol hetekig, hónapokig ott voltak, és akkor úgy járták a vidéket. Ezt több éven keresztül fenntartották, ezt a rendszert. Aztán a kempingeket, több ilyen tábor volt, nem kemping, bocsánat, tábor, elbontották, és 2 maradt meg. És abból az egyik leghíresebb a Camp 5 nevezetű tábor, ami megmaradt. Ez ma turista szálláshely, egy ilyen elég egyszerű turista szálláshely, de egy gyönyörű sziklaformációt lehet látni, hogyha az ember ott száll meg. És az történik, hogy elindulunk a Nemzeti Park bejáratától csónakokkal, egy olyan 3,5 órát hajózunk, vagy 4-et, és aztán megérkezünk egy random helyre, ahol van egy ilyen esőbeálló. Itt kiszállunk, és innentől egy jó 8 kilométeres séta, végig szintben haladva a sűrű trópusi esőerdőbe a Camp 5-ig. És hát itt már az egy kicsi volt a víz, ki kellett szállni, tolni, és itt volt ez a srác,
akivel nem tudtam kommunikálni rendesen, viszont a Jangin segített és megengedte, hogy lefotózzam. Hát nézzék meg ezeket a jegyeket. Ő így megy az esőerdőbe. Mezitláb, itt a macsetéje, itt van a cucca, illetve nekünk hoz valamit, így a campfire-ba, és ezek a indián vagy őslakosi vonások. Hihetetlen. Nehéz megtippelni a korát, egyébként 17 éves ő volt, de ilyen 40 körülre szokták mondani általában az emberek, és ő így szépen elindul így az erdőbe, és kész. Mi meg edzőcipő, rovarírtó, váltópóló, mindenhol nézzük, hogy hol ne legyen pók, hol ne legyen korallkígyó, meg nem tudom, nehogy tüskébe lépjünk, ő meg mezitlábit simán megy, és semmi nem történik vele. Szóval ugye ez a klasszikus eset, mint amikor az albán gyerek papucsba felszalad a 2006-os Maja ezercére, mi meg bőrbakancsba táskával a tüdőnket kiköpve így szépen felmászunk rá. Igen, tehát a helyiek nagy előnnyel mennek. És hát ez a 8 kilométer, ez zseniális tud lenni, akkor, hogyha épp nem a repülőre kell hajnalba, sötétbe fejlámpával visszafele haladni, olyan hasmenéssel küszködve, hogy 2 percenként ki kell állni a boxba, csak nincs box, akkor azért jó tud lenni. Ez egy ilyen legutóbb történt meg. Ez a Camp 5, ilyen kis longhouse-ok vannak. Tehát ezek azok, amit a kutatók is használtak, és itt lehet aludni bent. És itt ilyen moszkítóhálók vannak fellógatva, és szivacsokon lehet aludni. És hát az történt, hogy itt régebben volt egy büfé. Csak hogy erre a vidékre, így a Covid után már kevesebben kezdtek jönni, és a büfés az úgy dolgozott, hogy ő berendelt dolgokat, és akkor ugye jött a turista, ő megvette. Csak aztán a kevesebb turistával már azt vette észre, hogy hát nem jó, ha berendeli, mert senki nem veszi meg, úgyhogy ez a dolog megszűnt, de erről elfelejtettek nekem szólni például, vagy hát így az embereknek, úgyhogy én tartottam a csapatban a lelket, hogy nyugi, odaérünk, egy jó kólát fogunk inni, a nehéz túra után kóla, talán sör is lesz, nagyon jó víz van, nem kell aggódni, jó kaja. Ide jöttünk, nem volt semmi. Ráadásul a patakból kellett ebből forralni vizet, és hát valószínűleg ez lehetett az oka annak, hogy volt ez a kis ilyen gyors kiállós hajnali rohanásunk a repülőre, és nem is ez volt a legrosszabb, hanem az, hogy felszállunk a repülőre, és ott 1 órát repülünk, és ugye egy WC van azon a kis repülőn, tehát hogy ott azért nem úgy van, hogy hip-hop ki lehet állni. Izgalmas volt, az a lényeg, de hát túl vagyunk rajta, örök élmény. Cipőket levenni, persze, úgy lehet felmenni, és akkor Jangin. Hát nézzék meg, azért jó képű kis brit sásznak lehetne mondani, és nagyon jó humora van. Tehát mondom neki, hogy figyelj Jangin, tök jó, hogy itt túra vezetsz, meg hogy itt vagy, de hogy itt élsz, és így ismered az erdőt, meg a nyelveket, de ez a cigi, ez így szörnyű. És akkor mondta, hogy le fog róla szokni. És akkor ebben az évben megint találkoztunk, és elővette a cigijét, és rágyújtott. És mondom, Jangin, hát nem úgy volt, hogy nem cigizel, és mondta, hogy hát figyelj, ismered a Woody Allen viccet, nem? Mondom, nem. Hát Woody Allen mondta azt egyszer, hogy nem érti az embereket, hogy miért mondják azt, hogy nehéz leszokni a cigizésről, neki már 6-szor sikerült. Szóval, hogy kb. Ez a szitu nála is, egy ilyen kis egyszerű cuccba, így eljön 1 hétre, és akkor ebben van végig. Tehát ebből azért lehet gondolni, hogy azért nem annyira brit talán, inkább francia, de a lényeg az, hogy egynapos kemény mászás során nagyon meredeken, felfelé kaptatva lehet ezt a Pinnacle sziklaformációt látni. Na most ez a Mulu Nemzeti Park a geológiai látványosságai miatt lett világörökség, és ez a Pinnacles, ami itt látható, ez egy nagyon egzotikus sziklaformáció, ugyanis a képződéséhez mészkő kell, olyan mészkő, ami jól oldódik, és olyan klíma, ami folyamatos csapadékot tud szolgáltatni, és az, hogy itt ilyen tűk alakulnak ki, mert
ezek messze vannak, tehát ezek nem kicsitűk, ezek ilyen szép, ilyen tornyok. Ez teleobjektívval van fotózva, talán lehet látni, bár még mindig nem jól méretarány, de itt a fákból talán lehet látni, tehát ezek borzalmas nagy tűk, és nagyon élesek ezek a peremek. Annyira éles, hogyha az ember ráülne, akkor a nadrágja az egyből ki is szakadna, meg a cipőnek lekopik a gumitalpa, szóval ügyesen kell itt mászkálni, és nagyon extrém karsztosodás kell ahhoz, vagy karrosodás kell ahhoz, hogy ilyen formák képződni tudjanak. Mert itt régen egy összefüggő mészkőplató volt, ami tele volt repedésekkel, és ez annyira karsztosodott, vagy karrosodott, hogy ilyen nagyon hegyes tűk alakultak ki. Innen van az elnevezés is. Például a penitentes szó, volt az a klán, akinek most nem akarom a nevét mondani, ugye fehér ilyen csúcsos sisak sapkájuk volt, az is a Pinnaclesről ők lettek elnevezve, és ez a penitentesről lettek elnevezve, és ez a Pinnacle sziklacsoport, ez pedig szintén így a penitentesről. Ilyen kis rákcsalló, aranyos, belemegy a táskába és kiveszi a kalcsikat, úgyhogy meg kell nézni a táskákat mindig, nehogy így benne maradjon. És nagyon szép kancsókák. Ezek már ilyen jó 25 centi hosszú, tehát így vertikálisan kis kancsócskák, amelyek itt ezen a vékony szálon lógnak. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és a világjáró előadás sorozatnak az első előadásában engem meghallgattak. Hát a Malajzia egy nagyon nagy tétel, tehát hogy itt még nagyon sok mindenről nem volt szó. Én amit szerettem volna, ezt a kontrasztosságát, hogy van ez a Nyugat-Malajzia, nagyon gazdag, nagyon modern, hiper-szuper okos rész, történelmi múlttal, és van a természeti része, amit keleten kell keresni, Borneó északi részén, hogy ez milyen éles kontraszt, és mennyire fantasztikus vidék. Én nagyon kívánom, hogy minél többen jussanak el erre a vidékre. Érdemes nézelődni ott tényleg, mert még így magyar pénztárcával is bevállalható dolog. Úgy is szokták mondani, picit furán hangozva, vagy nem magunkra véve azért, de hogy a szegények paradicsoma, ezt nem tudom, hogy ki szoktam mondani, csak már több túra leírásban, vagy leírásban olvastam, úgyhogy igen, nagy élményekkel lehet távozni. Nagyon szépen köszönöm. Ha van valami kérdésük, akkor megpróbálok rá válaszolni, és tényleg köszönöm szépen, hogy eljöttek és meghallgattak.